Sziasztok! Itt vagyok újra Csontörő, és tovább fogom játszani a Tony Hawk's American Wasteland nevű játékot. Hát nem tudom, az első videó után annyira sok visszajelzést nem kaptam, de megpróbálkozom tovább játszani. Ugye itt tartottam Beverly Hillsben a beszélgetésnél. Na folytassuk, mindig barátaival. Murphy, let us up there. $100 and a date with your sister. Nem tudom, hogy megjegyezzétek meg a pofáját. No, it's not happening. We have a very strict no language policy. He's not a noob. He's alright. Sully, what's up? I can talk. No, I can't. You're worthless, Murphy. Here comes Boone and uses Dave anyway. I'll clear up with them. Try this one. Most jön a Boone. Az agyrepülés nagyon kemény. És már össze is volták a fejét. Boone, he's a friend of mine. I thought he could chill with us and maybe sesh on the ranch. Well, you thought wrong. The ranch is our spot. No fuckers, especially the cocky ones. No problem. You don't have to let me in there. If I felt threatened by someone better than me, I'd do the same thing. You think you're that good, huh? All right, let's see what you got. Prove me wrong and the ranch is all yours. Tell you what, Hucker, you pull these combos and we'll let you speak with Iggy. Murphy's got the illest tech skills around. I've got the Walford to Notispin dialed, man. Check it, the Walford to Notispin. Dave's the encyclopedia of useless skate trivia. Thug one had wall plant. Ez a Thug two legegyszerűbb had the feladat. sticker slap. I can do them both in a sticker slap to wall plant combo. Sticker slap to manual to wall plant. Ez nagyon egyszerű, szóval sticker slap, manual, és utána wallplant. Hát And I go for the burly drops. Try this one, cocky noob. Spine transfer to nose grab front ez flip. is nehéz, de szerintem inkább ezt fogom, mint ezt a wallflip-es szarságot. Azt nem tudom. Damn, your friends are pretty good. Gonna have to impress them. Do some of their combos and maybe they'll let you into the ranch. There's a group of radical skater extremists here in Beverly Hills called the Skate Club. They are always trying to recruit new members. So I'm sure they'll help you learn some new tricks. After you've learned a thing or two, find Boone, Murphy, and Dave. I'll see you soon. Na. És akkor most összes minden szót meg kell tanulni. Yeah, and who is he to talk? Just saw him eat asphalt trying to drop in from that rooftop. Well, Boone definitely goes big, that's for sure. Hey, check this out. I've been practicing these wall plant very well. Sweet! Oh, that rules. Just go towards a wall and do a sticker slam. Ez nem nehéz. Nicely done. Now try this variation called the wall plant. Similar to the sticker slap, but it's a foot plant off the wall. Cool. That'll help me skate all new lines. That's the idea. I'll show you a wall plant. Itt is ilyen fal vagy fa kaparás hang, aztán Oh, that's lábával killer. ellökte Now you magát try és and do visz. it if you want. És akkor vicces, hogyha betonfalon csinálja. Tehát, hopp, de nem is jól csináltam. Azaz. The last wall trick I'll show you is the wall roll. It lets you reach places you can't skate. Here, check it. Just go towards a wall and wall roll. Az már nagy. Okay, there. És hogy nem Now esik you le? try it a few times. Ilyen deszkája hozzá simul a falhoz, de ő nem esik le. Azért nagyon reális. Vuhú! Na nézzük tovább. Hát eddig nem sok minden történt. Bele. So you want to skate like Boone? I'll show you how to spine transfer from a quarter pipe. Here, check it out.
Tök jó, néha nem is ezt a szöveget See mondják, spine ami ki van transfer a few írva. times over the roof. Cool. Now let's do some flips. While in the air, you can either backflip or front flip. Check this out. I'll bust a flip on this rooftop. Húha, That was sick. Give it a try. ezt is azért kicsit se lehetetlen. De nem baj. Úgy értem a valóságban. Itt aztán bármi történhet. Viszont jól felgyorsulok tőle. De... Nice flips. Now let's do some rolls in midair. Do this to do a roll. Jó van már. Oh man, that's so sweet. Go ahead, your turn. Ilyeneket csinálni. Nem is bírom megcsinálni. Na, ez úgy másik videóim van, kicsit később még szerettem volna bemutatni például a Happy Wheels-t is, mert ezzel is Damn, man, you can go sokat big. játszottam Let's take it régebben, up. de Since you got szerintem the el fogom spine tudni, transfer mert down, megszűnik, let's do vagy an nem is acid tudom. drop. De már régóta nem tudtam Jump off játszani. this roof and acid drop onto the quarter pipe below. Good job. Now for bank transfers. When you're over an angled surface, you can do a bank transfer. Na, hány feladat van már? That's Ez awesome. már I've never seen that. negyedik, ötödik. Go ahead, you're up. Do a few to get a feel for it. Úgy miért vagy az összes pasasnak ilyen csak gatyája van? Mert nem tudom, hát mondom, annyira nem zavar bennünket, de azért kicsit a furi. De hát mindegy, majd valamikor csak kiderül. Ja, Isten. Na jó, majd később. Erre én most még nem vagyok lelkileg felkészülve. All right, homie. I'll teach you how to get more air off the ground. When you're ready to jump, do a boneless. It'll get more air so you can reach higher areas. Try a few out. Meg sem mutatod? Hát az jó. Learn the bone down. Ennyi volt? Hát ez 10 másodperc alatt meg volt a feladat. Na most Nata spin, vagy wall jump. Nata spin. Okay. Why are you staring at that pole? I've been trying to do this trick I saw back in the day. What's that? I'll show you. It's called a not a spin. Ah! That bites! Ow, well maybe you can do it. Try to jump on a pole and not a spin. Not a spin on both of these poles for a few seconds each. Igen, most is egy olyan trükk fog következni, amit a valóságban lehetetlenség megcsinálni, de szerintem, mert hát én nem gördeszkázok és nem tudom, de szerintem ezt a Tony Hawk se tudná megcsinálni. Úgyhogy még. Kész. Itt is volt 10 másodperc, az kész. Na és elérkeztünk ide, ezt nem akartam, de... Hopp, hogy felugrott, de fittem be. Bonjour. In France, we don't need balls with wheels to do tricks. We do the parkour. What's flipping parkour? I will demonstrate. Watch as I do the wall run. Meg érdekesen beszéli az angolt, ilyen nagyon kemény francia akcentussal. Hát ez tiszta Assassin's Creed. Now we get fancy. Run up the wall and jump into a wall flip, like so. Flips are flipping fine. Try to do a few wall flips. Én azt nem úgy tudom megcsinálni, ez az. Nagyon már csak egyszer kell. Oh, yeah. Now I show you how to grab onto the top of the wall. Try to shimmy from one marker to the other. Now you have learned what you need to do this combo. Like so. Watch me combo without board with wheels. Holy!
That's freaking wild, man. Thanks for the lesson. Innen a 2 méterestől, hogy ugrott fel a 4 méteresre. Front-and-back turns. Voilà. Oda tette maga mellé a láthatatlan deszkáján. Front turn. Maintenant, you try it. Hopp, üzenetem jött. Na, akkor csinálni kell még Spanzer Challenge-t, mielőtt csinálni a feladatokat. Aludni is lehet. Nézd. 4 szekund. Szóval manuált ezt meg tudom csinálni. Talán. Nem biztos csak. Oh! Hát mégse. Nem tudom, hát ez még nem olyan nehéz, legalábbis nem kéne nagyon nehéz legyen. Ez az. Akkor 4 másodpercig kell csúszni, hát azt itt meg lehet, ez körbe megy, azt hiszem. Ó, de hát ilyen gyorsan akkor nem. Oké, és mi volt még? Nem is emlékszem. 8 csikkomba. Még az utcsó is egyszerű, de 8 csikkomba annyira nem. Ja, a szorzónak kellett 8-nak lenni, azt hiszem. Ennyi, ez alatt. De szerintem én ezt fogom hagyni, mert ez nehéz. Hát úgy van itt, hogy 3 feladat, ugye a Dave, Boom, Murphy, és akkor a hardba kell mind 3-nak mit csinálni, medium 2-t, normálba, és easy meg csak 1-et. És még normálban igyekszem 2-t, és én Boomt és Dave-et fogom. So you think you're ready for the ranch, huh? Let's see you do a combo with what you learned. Check it! Sticker slap to manual to wall plant. Tehát ehhez a feladathoz kb. Az elsőt kell csak megcsinálni, There. és kész. Now you try a sticker slap to manual to wall plant. Oké. Meg triangolom. Ennyi volt. Most ebben mi voltam? Nice combo. Now let's test out your wall ride skills over this gap. Watch me wall ride this gap. Now, if you can do it, you'll be one step closer to the ranch. Amúgy észrevettem, hogy az összes karakter ugyanazokat a mozdulatokat csinálja. Na most ez mi volt a baj? Most már megint. Mit csináltam máshogy? Tehát most itt mutatta, hogy menjek föl, de hogyha a másik nem csinálom, meg az jó. Na mindegy. Hello, Boom. Just because Mindy's got your back doesn't mean you get a free ride. Let's see your big air skills. Watch and learn. Spine transfer to nose grab to front flip. Igen, ezzel szoktam ideig próbálkozni, hogy lehet, hogy nem Let's fog see you elsőre step up. sikerülni, nem tudom. Wow, hát ezzel én is meglepődtem, hogy elsőre sikerült. Na mindegy. Wow, that was Heat awesome. Range-be. You nailed it. I haven't seen someone so dialed since that Rodney versus Dewan video. You proved yourself to us, Hucker. Now follow us up here to meet Iggy. Na menjünk Iggyhez. Mentünk is egyet. És mentünk. Tudjuk, egyszer játszottam ezt a játékot, és akkor se végig. Úgyhogy Downtown így játszottam, és onnantól kezdve már nem. Úgyhogy, és ezt is még a régi gépemen, úgyhogy na itt van mindenki. There have been some legendary fails here. See that ramp with the blood on it? That tree with the tooth stuck in it? That smashed window with the hair clump dangling from it? Boom. Useless thing. Anything you never needed to know, he's your man. And that wall with the hole the size of Boone's head in it? Well, you do the math. So whose place is this anyway?
should crash here. He's like the king of the misfits. Sounds like an alright dude. Yeah, just hates people he doesn't know. One time, this dude wandered up here, and Iggy hucked a lawnmower at him while it was running. He'll be fine. Just ez mit ugrálod hátul? Ezt az animációt. Are we having an open house here today or something? Yo, Iggy, you got someone you should meet. This dude rips. Got a fact. You got moves, huh, Slick? Well, you want to ride here, you gotta earn it. There's a half-built ramp I got going over there. You give me Hát some bújnak a finish deszkáján. and then maybe. Szerintem elfelejthetjük. Fair enough. And while you're at it, take my dog Sanchez for a walk. Thing's gotta do something fierce. El kell vinni sétáltatni. Don't worry, he don't bite. Well, except for that one dude's leg he chewed off. Good luck. Hát igen, már egy első látás is nagyon kedves embernek tűnik. Ez a Iggy Vincent. És figyeljétek, itt a kutya. Láthatjátok, itt van Sanchez. Oda megyek Murphyhez, ahol a feladat van. Még mindig ott van. Látjátok? Ott a kutya. Ide jövök. Hey, I know some perfect. Here, take Iggy's dog. És Sanchez. ott van He knows hirtelen. exactly where to go, and he'll make sure no one gives you any crap. Teleportáló kutya. Sanchez hates security guards. Na és akkor menjünk. El kell menni Beverly Hillsbe, szétvenni egy táblát, meg a rendőrt, elmenni Hollywoodba, és szétvenni egy táblát, meg egy munkást, és visszajönni. Ó, nem tudom most miért fogom a kutyának, mert tökre úgy tűnik, mint hogyha csak így gurulnak Hey, you mögötte. hooligan. Keep that mangy beast away from me. I have mace. Okay, I don't have mace. Úristen, milyen rendőr az, aki megijed egy kutyát? Scar very easily. Forget that. I'm out of here. Oké, és akkor itt van meg Good ez. boy, Sanchez. Let's go find some more wood. És ezt is azért úgy tűnik, hogy elfut a rendőr. De nem, oda bemenekült, és ott áll, megvárja, amíg elmegyünk, azt be szoktam jönni, ezt láttam. Látom. Ezt szoktam csinálni. És hopp, előtettünk. Úgyhogy hadd nem mondjam mit. Remélem a hangomat azért jó hallani, mert nem tudom, hogy most hangosan vagy halkan beszélek. Nem tudom, mi a különbség a rózsaszín és a piros csillag között, hogy hol a feladat, mert őszintén szóval nem tudom, de mindegy. Well, if it isn't Mr. Crimey McLawbreakers, you're in violation of multiple penal codes here. No dog license, vicious animal and pedestrian only zone. This is Mitchell the base. I need backup immediately. Help! Sanchez, keep an eye on that guy. Got work to do. Good puppy. Itt is szóltam. All right, Sanchez. Let's get back to Iggy's. Hey, wait for me! A falnak mondom, hogy várjon meg, nagyon jó. Te is menjél minden. És akkor most vissza kell menni, van még 2,5 percen arra, hogy visszaérjek. Én szerintem végig esnék és visszaérnék, szóval 3 fokozatban egy perce kevesebb idő van, ott már nehezebb, de hát nézzétek meg, hogy milyen animáció lesz. Ez Useless Dave túlja az orrát.
A másik kettő meg halálra dolgozza magát. Nagyon kemény. Damn, man, Iggy's got some tight moves. That dude's pretty good. Wait, pretty good? Okay, you have no idea who he is, do you? Iggy is a legend. How come I've never heard of him? When he started to get big, the dude dropped out. Hated all the publicity. Just know that you're in the presence of the greatest, my friend. It's all right, I guess. Listen, Chief, this ain't no five-star resort, but if you want, you can crash here with the rest of these sponges. That's awesome. Iggy, man, thanks. Oh, man, I really appreciate you letting me. Yeah, don't get all wussy on me. I'm out. Welcome to paradise, Chief. It's a toilet, but it's home. You know, with a woman's touch, things could look halfway decent around here. That's funny. I was just thinking the one thing this place needs is more bitty, stuffy bunnies. You dipwad. I am talking Hova? about this. Nem tudom, hogy Fine, you win. mit történhetett szegény Murphyvel, de hát Could you imagine? egy 3 vagy 4 méter magasra így lezuhanni. I say let's trick it out, man. This could be the ultimate skate park. And you finally pay back Iggy for hooking us up for so long. And anything we need, you know I got the stuff. Hogy állnak a Come on, man, lábai? let's get started. Yeah, let's We're get gonna do rolling. All right, man, let's do I'm this. down with it. Na, itt egy újabb mentési lehetőség. És én szerintem itt van vége a második résznek. Köszönöm, hogy megnéztetek. Innen fogjuk folytatni. Iggy van Szentel. Úgyhogy köszönöm, hogy megnéztetek. Sziasztok!